Neki még. Szóval mi történik bennünk, vagy bennetek, Igen, nőkben? igen, amikor nem olyan lesz az ünnep, nem úgy sikerül, mint ahogy a fejetekbe elképzelődik. Hű, hát világvége. Na, nem mondod, de meg sem mertem ezt kérdezni tőled. Nem merted? Nem. Csak tudtad. Tudtam hát a választ. Az tényleg a világvége. Tehát akkor mindennek kész, nem sikerült semmi, teljes kudarc, csalódottság. Hagyjál már a beiglivel. De a legtöbb nő ezzel megy. Nem már kinőttük ezt a beiglis témát, szerintem. Egyszerűbb megvenni. Ezt a nagymamáink voltak még azok a nők, akiknek ez probléma volt. De ők meg is tudták sütni. Sziasztok! Szeretettel köszöntünk titeket. Ez így jól lesz, nem lesz hangom. Nem baj, semmi baj. Na még egyszer. Köszöntünk titeket. Kicsit meg van fázva a hangszalagom, de akkor is kaptuk tőlünk videót, és épp szeretnénk titeket felkészíteni erre a boldog karácsonyra, ami következik, annak a feszültségeivel, az előlépéseivel, a halattával, és amiről fogunk beszélni, az pont ez a feszültség lesz, amivel ez az egész együtt jár. És hogy miért van ez? Miért veszekszünk pont karácsonykor? Így van, hogy miért van az, hogy ilyenkor nagyítódnak fel a problémák, és miért van az, hogy sokkal érzékenyebbek vagyunk egyébként a családtagjainkkal, a rokonainkkal, a barátainkkal, az ismerőseinkkel, a munkahelyünkön, és mit jelent ez az évvégi fáradtság? Miért fáradtak vagyunk? Mindenki nagyon fáradt. Szerintem ez csak ugyanolyan nap és ugyanolyan napok, mint a többi egyébként. Szerinted? Csak az emberek úgy várják ezt az évvégét, mondjuk a karácsonyt én is nagyon várom, mert nagyon szeretem, az egyik kedvenc ünnepem nekem, de nem értem, hogy úristen, miért várjuk az ugyanolyan nap, mint a többi. Azért, mert ilyenkor azért többen vannak szabadságon, mint egyébként. Nem kell bemenni dolgozni, végre együtt lehet a család, a gyerekek nincsenek iskolába. De ezt megteheti máskor is. Kivesz szabadságot, és otthon van a gyerekekkel, a családdal, közösen elmennek nyaralni. Ilyenkor meg elmennek terelni. Mondjuk valaki nyaralni. Most már bármit megtehetsz. Na, kezdjük? Na, nézzük akkor a kérdéseket. Miért pont ünnepkor jönnek elő a régi sérelmek? Ha neked ez is ugyanolyan, mint a többi nap, akkor miért pont karácsonykor vagy ideges? De én nem vagyok ideges. De ez a kérdés. Akkor jó, miért idegesek a férfiak, hiszen én kérdezek tőled. Itt, hát nem csak a férfiakról szól ez, hanem majd a nőkről is. Majd én válaszolok a nők szempontjából, jó? Hát, szerintem a feszültség miatt, ami összegyűlemlik. Ugye a mai világ az nagyon el van anyagiasodva, és hát meg kell felelni Kinek? Mindennek, mindenkinek, a gyerekeknek, a feleségnek, a férnek, az anyukáknak, az apukáknak, mindenkinek, az unokának, úristen, mit vásároljunk, mit vegyünk, és igazából ez hétköznapokban nem kell gondolkozni rajta, hogy mivel lepjük meg a kedvesünket. A legfontosabbat kihagytad. Na mit? Magadnak kell megfelelned, elsősorban, nem másnak. Ez így van, de itt a feszültségről van szó, hogy mi okozza a feszültséget. Én szerintem az okozza a feszültséget, hogy az emberek ilyenkor rá vannak kényszerítve erre az ajándékozásra. Hogy úristen, meg kell ajándékoznom, és a legnagyobb feszültséget az okozza, mondjuk a legkönnyebb azoknak az embereknek, akik nem foglalkoznak vele, hanem azt mondják, hogy veszek valamit, az tetszik, nem tetszik, nem tetszik. Az ajándékozást elmondjam, hogy én hogy szoktam csinálni a fejembe? Na hogy? Én már évközben összeszedem azt, hogy mikor, milyen alkalomra mi az, amit fogsz kapni.
És így nem kell rajta gondolkodnom karácsonykor. Uh-huh. Összeszedem azokat a személyes információkat, amiket elmondasz magadról, és akkor igyekszem az agyamba elraktározni, hogy Ez nagyon jó. miket mondtál. Ezért van nekem nehéz dolgom. Mert én nem mondok magamról semmit, hogy mit szeretnék. De mondasz. Csak nem tudod megjegyezni. Csak nem tudom, így van, nem tudom megjegyezni, hogy meg igazából én évközben is nagyon sokszor megleplek téged. Különböző dolgokkal. De nem azokkal, amiket adhatnál karácsonyra. Igen. Most karácsonyra bevallom őszintén, egy kicsit gondba vagyok, hogy Ciki, mert ez pont karácsony előtt fog megjelenni ez a videó. Nem baj, de... Mondd, nem szégyelled magad? Nem, teljesen őszinte vagyok. Én ezt szeretem. De ettől izgalmas. Mondjuk feszültén nem tudok válni tőle. Ez szerintem se kell. Annyira nem vagyok ráfeszülve, felvetettem magamban néhány dolgot, de ezeket szépen fokozatosan elvetem. Sikerülni fog, tudom. Ja, persze. Vagy örülni fogsz, vagy nem. Vagy boldoggá teszel, vagy nem. Nem ezen múlik szerintem, hogy ki milyen ajándékot kap. Szerintem se Vagy egyébként. Én magát a hangulatát szeretem a karácsonynak. Ugye mondják sokan, hogy akit egész évben nem szeretünk, az karácsonykor kell szeretni. Te karácsonykor se szereted. Igen, akit nem szeretek, az karácsonykor se szeretem, de nem is zavar. Én el vagyok ezzel, tudok menni bele. Na nézzük, azt mondja az én kérdésem. Mit jelent valójában az elvárt boldogság terhe? Hát ez pont ez a teher, amikor ha valakinek adunk valamit, vagy úgy gondoljuk, hogy hát vele vagyok, neki boldognak kell lenni, már nekem mondjuk nagy az egóm, és az, aki körülöttem van, mindenki legyen boldog, és ezzel én fel is ruházom az illetőt, mondjuk, hogyha én követelem is tőle, hogy már pedig nem boldog légy, te mosolyogj, te örülj, te légy vidám, hisz itt vagyok, és nézd meg, mit kaptál. És egyébként mindent megtettem érted, de te mégsem vagy boldog. Ez az elvárt boldogság. Aha. Amikor egyébként sem szeretem ezt a szót, hogy elvárni valamit a másiktól. Ha én boldog vagyok, akkor szerintem a másik is boldog. Mert tudunk egymás boldogságából táplálkozni. Tehát ott is magamba kell keresni azt, hogy vajon a másik miért nem boldog, mi ebben az én felelősségem, mit tehetek én ezért, és magamnak kell a kérdést föltennem, hogy miért várom el, hogy ő boldog legyen. Érdekes egyébként, mert én úgy gondolom, hogy ilyenkor jönnek elő a családtagoknál, például a szülők, amikor 2 testvér van. Ez nálam is így van, hogy általában mindig karácsonykor az édesanyám előjött ezzel, hogy az öcsédet hív föl, a testvéred, hát testvérek vagytok, karácsonykor mindenféle, ez a szeretet ünnepe, és ez egy elvárt dolog, hogy mindenki elvárja tőlünk, hogy hát ilyenkor meg kell bocsátani például a másik embernek. Elvárják tőlünk. Ezt értem, de itt arra van szó, hogy a boldogság, mint teher. Igen. Miért akarunk tökéletes karácsonyt, miközben belül teljesen feszültek vagyunk? Próbálom egy kicsit nézni a belső dolgokat, mert mondjuk abszolút nem vagyok most feszült, és próbálom ezzel a feszültséggel menni, hogy másoknak... Miért feszültek a férfiak, mint férfi? Attól félnek, hogy nem tudják támogatni a nőt, vagy nem hiszik képesnek, hogy egyedül képes oda tenni mindent az asztalra,
a becsomagolást. Megvan ilyenkor a párok között, hogy ki mit csinál, meg tudják ezt osztani? Egy férfi mennyire tud beleállni ebbe? Szerintem karácsonykor ilyen szinten a nők átvették A abszolút hatalmat. a szerepet, így van. Sugok neked, nem csak karácsonykor. Igen, de ilyenkor érezhető Mhm. az, hogy minden egyes kapcsolatban és minden párkapcsolatban a nő felülemelkedik, és az történik, mivel a karácsonynak tökéletesnek kell lenni, és az történik, amit a nő mond. Ez nem okoz némi biztonságot a férfinak? Szerintem itt jön közbe létre az, hogy előrébb hogy úristen, az egómat teljesen lerombolja egy nő, és most abszolút nem tudok férfi lenni. Szerintem ezen múlik. Ez a tökéletes karácsony, hogy belül feszült vagyok, de megjönnek a vendégek, és mosolyogni kell, és úgy kell tálalni, és nevetni kell a 1000 éves vicceken, az ugyanolyan poénok jönnek minden évben, jaj, milyen szép a szakállad, vagy ezek, vagy már megint vagy nem már borotválkoztál meg, fiam. Igen, vagy felöltözhettél volna szebben is, hát végül is karácsony van, ez a megfelelés, ez a mindenkinek való megfelelés, és emiatt szerintem belülről teljesen kész lehet. Nem csak férfi egyébként, mondjuk a nők, mondom, annyira el vannak, én úgy gondolom, hogy olyan szinten a megfelelési kényszer náluk is, ugye a sütés, a főzés, tisztaság. Nehogy megrepedjen az a beigli, mert akkor ki kell dobni. Nekem aztán úgy is jó, ha kifolyik belőle a mák, attól finomabb nem lesz. Mit üzennél a férfiaknak? Mitől legyenek férfiasak karácsonykor? Férfiasak? Aha. Mitől legyenek? Mert hogy azt mondtad, hogy elveszik az egóját a nők a férfiaknak, és nehéz férfinak maradni karácsonykor. Hát ilyenkor mindenféleképpen szerintem. Ilyenkor, amit mondom, hogy mitől tud, szerintem abszolút nem kell foglalkozni ezzel. Pont ez az az ünnep, amikor a férfiak be fognak fordulni a nőknek. Aha. Mindenféle téren. De ha egy férfi mégiscsak férfi szeretne lenni, akkor nem tudnád neki azt mondani, hogy álljon oda a konyhába, álljon oda mosogatni, pakolja ki a mosogatógépet, bonthatja fel ő a pezsgőt. Mindenféleképpen. A segítséggel? Férfi tud maradni? Nem. Nem? Nem. Nem, abszolút nem. Ezt most miért akarod belemagyarázni? Nem tudom, kérdezem, hogy egy férfi mitől tud férfi maradni karácsonykor? Mitől? Hogy azt, amit az ő párja kér, és nem megkövetel, hanem kér tőle, hogy teremtsen meg. Mondjuk például attól férfi a férfi, menjen el, vásároljon fenyőfát. Ő vásárolja meg a fenyőfát. Vagy menjen el, vásároljon be, hogy a feleség, a párja, hogy párja fel tudjon készülni a nagy maratoni főzésre, sütésre. Esetleg vigye el a gyerekeket moziba, vagy valahová. Igen, hogy abszolút úgy veszi ki a részét, hogy a háttér, hogy úristen, hogy én férfi maradok, és igen, a gyerekeket elviszi, lefoglalja, elviszi őket hogy korcsolyázni. Tudod, és férfi tud maradni egy férfi. Igen, de mégse. De mégse. Jó. Na megyek akkor tovább az én kérdésemmel. Miért nehéz kimondani, hogy nem bírom tovább, elfáradtam? Egy nőnek? Egy nőnek ilyet soha nem szabad kimondani, egy férfinak. Egy férfi felé nem szabad kimondani? Igen. Miért nem szabad kimondani? Mert ezt a férfinak észre kellene vennie. Ja, hogy ezt így gondolja egy nő. Hogy így van. Ezt látni kellene egy férfinak, hogy kész, elfogyott a nőm, nincs tovább. Oda kell állnom, és oda kell tennem magam. És igen, csak tudod, mire van szükségünk?
édes drágám, minden rendben van, minden a maga idejében meg lesz, minden szép, minden tiszta, nyugodj meg kérlek. Itt vagyok, segítek neked. Én, ha jól emlékszem, ezt 2 héttel ezelőtt mondtam neked. Legutóbb igen, meg is nyugodtam. Mondtam, hogy minden rendben lesz, mindenki mosolyogni fog, és mindenki csodálatosan fogja magát érezni. Mi voltunk, nem, te voltál egy pillanatra feszült, de csak egy pillanat volt. De szerintem a betegség miatt volt, mert már bujkált benned. 2 hete? Igen, igen. Jó, fogjuk rá. De biztos vagyok benne, hogy nagyon sok férfi egyébként, férfi társam, biztos vagyok benne, hogy ott áll a nők mellett, a gyerekek mellett, segíti a párját, netán a feleségét, és kiveszi a részét, ha mással nem is tudja, mert mondjuk nem tud főzni, mert ez nem mondható el minden férfiról, hogy egy konyhatündér lenne, de biztos vagyok benne, hogy minden másban kiveszi a részét. Akár a gyerekeknél, akár azzal, hogy ajándékot csomagol, vagy elmegy karácsonyfát venni. Tovább biztos vagyok benne. Értem. Az a következő kérdésünk, hogy miért a párunkon csattan a stressz karácsonykor? Csattan a stressz. Ki máson tudna? De most gyerekeken, az anyóson, nem. A boltos asszonyon. A gyerekeket, azokat miért bántanám? Miért a párodat miért bántod? Miért bántod a párodat? Miért rajta csattan a stressz? Azért, mert az év 350 napjában ugye folyamatosan együtt vannak, folyamatos stresszelés van, számlák, rezsi, bevásárlás, nyaralás, és ez az évben ugye folyamatosan gyűlik, és mindig mosolyogni kell, mikor jönne, egyszer elő kell jönni. De miért pont karácsonykor? Azért, mert évközben nem kommunikálnak rendesen, és nem ventilálják ki ezeket a dolgokat. Elfolytják magukban a dolgok, és ilyenkor sokkal magasabb az inger küszöb, vagyis nem magasabb, hanem alacsonyabb, ugye, és bármire sokkal könnyedebben ugrunk, és könnyedebben sértődünk meg, és egyből fogtörő, egyből tudunk válaszolni olyan dolgokat, ami bántó lehet a másikra. Aha. És ilyenkor sokkal könnyebben összeveszünk. Akár azon, hogy ez sós, ez nem sós. És nem a sós miatt, hanem mert akkora feszültség az ajándékok miatt, kijön, mikor, hova megyünk a szüleidhez, nem megyünk, a szüleink jönnek hozzánk, most leutazzunk, ne utazzunk le az anyukámhoz, mondjuk ez így nálam. Nálad ezzel nincsen probléma, mert ugye édesanyád az nagyon jól működik ilyen szinten. És igen. Úgyhogy hálát adunk az égnek, hogy legalább az egyikünknek ilyen. Szerinted ilyenkor, karácsonykor az érzelmek nagyobb amplitúdóval jelennek meg az emberekben? Miért? Mindenféleképpen. Szerintem azért, mert sokkal érzékenyebb vagyunk. Én észrevettem magamon, ahogy idősödök, hogy egyre szentimentálisabb vagyok, mint mondjuk a filmeken. Ilyenkor nézem a filmeket, sokkal könnyebben elérzékenyülök. Főleg a karácsony, az mondom, az nekem nagyon fontos. Én nagyon szeretem a karácsonyt. Mindig egyébként az ajándékoknál nagyon szeretem, amikor valaki saját maga készít nekem ajándékot, az olyan igazi, az úgy benne van minden.
abban benne van a szeretete, a kezemunkája, de mindig azt szoktam mondani, tudom, hogy ez egy klisé, hogy amikor megkérdezik, mit szeretnék karácsonyra? Szeretetet és boldogságot. És ez szerintem ez a legfontosabb. És ezt kell tudni az embereknek, szeretetet adni, és a boldogságot fogadni. Boldognak lenni. És ha ezt egész évben tudják hozni, akkor karácsonykor sincsen semmi Ez probléma. így van, pont ezt akartam mondani, hogy miért karácsonykor kívánod Nem, ezt? Hát az év minden napján. igen, de meg karácsonykor szoktuk megkérdezni a másiktól, hogy mit kérsz karácsonyra. Már aki megkérdezi. Igen, én megkérdezem. És előrébb jutsz? Nem. Nem. Hogy jövök akkor az én Oké. kérdésemmel. Egy picit, majd itt ezt kivágom. Itt van valami az orromba, és annyira csiklandoz. Neki még. Szóval mi történik bennünk, vagy bennetek, Igen, nőkben? igen, amikor nem olyan lesz az ünnep, nem úgy sikerül, mint ahogy a fejetekbe elképzelődik. Hű, hát világvége. Na, nem mondod, De meg sem mertem ezt kérdezni tőled. Nem merted? Csak Nem, tudtad. tudtam a Hát az választ. tényleg a világvége. Tehát akkor mindennek kész, nem sikerült semmi, teljes kudarc, Megleped a csalódottság. Hagyjál már a beiglivel. De a legtöbb nő ezzel megy. Nem, már kinőttük ezt a Igen. beiglis témát, szerintem. Egyszerűbb Ezt a megvenni. nagymamáink voltak még azok a De nők, hogy akiknek ez tökéletes probléma legyen. volt. De ők meg is tudták sütni. De akkor nálatok mi az, aminek tökéletesnek kell lennie? A hangulatnak, a milliónek. Elvárás. Nem elvárás. De a hang, de azt Nem, a hang... a tökéletesnek hangulat kell nem lennie. elvárás. A hangulat az a hangulat, az a minőségi hangulat, ami ilyenkor a sötétben a fények által létrejön, a zene, a társaság, az étel illata, a finomságok, az ételek ízei. Erre gondoltam. Erre a hangulatra. Erre a hangulatra, a meghitt beszélgetések, esetleg felhozni a régi történeteket a családból, beszélgetni arról, hogy milyenek voltak a nagyszüleink, hogy melyik karácsonykor esetleg mi történt, kinevetni azokat a dolgokat, amik régen talán fájók voltak, de most már visszatekintve teljesen más nézőpontból vetül elénk. Én erre gondolok. És hogyha valaki ezt az egészet valami miatt megvétózza, vagy épp leég a főétel, vagy bármi olyasmi történik, akár sajnos mondjuk egy tragédia karácsony előtt a családban, vagy olyan amplitúdó érkezik meg az emberbe, ami ugye pont azokat a karácsonyokat nagyítja fel, amik eddig nem tudtak jól megtörténni, akkor ezek be tudják ezt árnyékolni. Úgy érzem, hogy ha kellő önismerettel megyünk, akkor le tudjuk úgy zárni ezt a múltat, hogy azzal a varázsmondattal tudunk tovább menni karácsonykor, hogy az, ami eddig volt, az már megtörtént. De most már nem ez van. Nem ugyanaz az ember van körülöttem. Már a másodlagos családomban élek. Felnőttként, nyilván ezek a videók felnőtteknek készülnek. Igen. Ami a gyerekkorunkban történt és fájó volt, az most már nem kell, hogy fájjon, mert már nem ugyanazok a hatások vannak. És így lehet változtatni a belső világ. Igen, megértem. És elhiszem, hogy néha nem olyan a karácsony, mint ahogy elképzelik az emberek a fejükben, de szerintem ezzel is lehet menni, és ezzel nincsen semmi probléma. Na nézzük a te kérdésedet. Muszáj mindenkinek megfelelni karácsonykor.
Nem, abszolút nem muszáj. Szerintem nem kell megfelelni. Tehát ez nincs muszáj. Ezzel tudni kell menni. Mindegy, hogy ki van ott, mi van ott. Ha nem akarunk elmenni valakihez karácsonykor, akkor nem kell menni karácsonykor. Nem kell megfelelni. Csak egyetlen egy embernek kell megfelelni, a saját magunk. Senki másnak. Meg persze, hát de ez sem megfelelés, hogy a szeretteinknek boldogságot okozzunk. De nem megfelelni kell, hanem ennek szívből kell jönnie, szeretetből. Nem? Dehogy nem. Serényen bólogatok rajtad a szememből. A szemedből. Szememből bólogat a szemem. Az jó. Na akkor nézzük. Neked mi a véleményed az ajándékozás miatti sértődésről? Jogos? Jogos vagy nem jogos? Én azt hiszem, hogy lehet jogos egy sértődés egy ajándék miatt. Igen. Igen. Hogyha az ajándék nem olyan személyes, vagy épp nem azt vagy olyat kap, amilyet szeretne az illető, vagy épp kiderül belőle, hogy nem jó a mérete, teljesen elméretezi a párja, akár a ruhadarabot, azért az sok mindent elárul, hogy mennyire figyelmes a másik. Ja, hogy mennyire ismerjük a másikat. Vagy mennyire figyelmes. De az elvárások, hogy valamire nagyon vágyunk, és a párunknak ezt mondjuk mondogatjuk folyamatosan, és mégse azt kapjuk. Nem. Az is beletartozik ebbe? Nem. Akkor nincs jogom megsértődni, hogyha nem tudom kellőképpen a páromnak elmondani azt, hogy mi az, amit szeretnék karácsonyra. Mondanád most erre, hogy a megfelelő kommunikáció. Én úgy gondolom, hogy nincs jogom megsértődni akkor, hogyha nem kapom meg azt, amire éppen vágyom. Annak millió százezernyi oka lehet. De ha annyira nem stimmel az az ajándék, mondjuk annyira nem az én stílusom, vagy személytelen, vagy Vagy mondjuk bele van írva, hogy Gábortól Boginak, és kapsz egy ilyen könyvet a párod, mondjuk tőlem, és tudod, hogy úristen, ez honnan szedte. miközben te nem is Gábor vagy, és ki az a Bogi? Igen. Ez a másik kérdés. Nem mondom, én soha nem sértődtem meg, de szerintem vannak olyan helyzetek, amikor jogos a sértődés. És hogy gondolod, hogy ezzel tudsz menni magával, a boldogsággal, az örömmel, amikor kapsz egy ajándékot? Te hogy érzed ezt, hogy tudsz ezzel menni? Én Tudsz nagyon örülni? tudok vele menni, nem biztos, hogy a másik látja rajtam, Aha. mert ő nem olyan minőségű örömre, vagy stílusú örömre vágyna, mint amit én tudok neki nyújtani, vagy De mi mutatni. az öröm szerinted, ami ilyenkor ki kell mutatni, vagy hogy van ez? A kimutatása az örömnek, akkor, hogyha szívből jön, akkor szerintem természetes. De nem mindenki tudja ezt kimutatni. Legfőképpen nem biztos, hogy úgy tudja kimutatni, ahogy a másik elvárná tőle. Ja, lehet, hogy kellemetlen neki a kimutatás, kényelmetlen. Nem erre gondoltam, hanem lehet, hogy nem tudja kimutatni. Aha. Nem volt rá mintája. Igen, hoztuk. Akár igen. Mit szólnál hozzá, hogyha elköszönnénk így? Nincs több kérdés? Nincs. Nincs. Akkor kívánunk mindenkinek békés és boldog karácsonyt. Szeretném, hogyha idén figyelnétek jobban egymásra karácsonykor, támogatnátok egymást, engednétek azt, hogy megtörténjenek a csodák, és higgyetek másban is, de legfőképpen önmagatokban. Mert ugye
legtöbben, akik ismernek minket, és járnak a Renéhez családállításra, azokkal 29-én fogunk találkozni. Egy évzáró és Lélekünnepen. és egy karácsonyi ünnepségen, amin Reni már nagyon dolgozik, hogy megfelelő meglepetések legyenek nektek. Bízom benne, hogy nem csak ott találkozunk, hanem itt a YouTube-on is továbbra is, és egyre többen fogtok követni minket. Köszönjük szépen a támogatásotokat, úgyhogy köszönjünk akkor. Sziasztok! Megviszketősödött az orrom. Jó, mert az enyém már nem viszketett. Átment rá.